Sziasztok! Szeretnék nektek segíteni abban, többen kértetek tőlem segítséget, hogy miután megvásároltátok tőlem a laptopot, olyan hiba értesítés ugrott elő a laptop újraindítása után, mint például ez a Token Manager, ránagyítok. Tehát ilyen, akárhányszor bekapcsoljátok a laptopot, ez jön elő. Na most 90%-ban én ezt mindig kikapcsolom, 99%-ban mindig kikapcsolom, de előfordul néha, hogy mikor egymás után rengeteg laptopot installálok, hogy ezt elmulasztom. Nos, ebben a problémában segítek, nem probléma, abszolút nem, megmondom, hogy mi ez. Tehát legtöbb laptopjaimban, tehát ezek ki Németországból irodában használták, és azok, ezek a cégek kérik a Smart Card Reader, tehát magyarul intelligens kártyaolvasót. És miután van eleve ebbe a laptopban már egy intelligens kártyaolvasó, úgy gondoltam, hogy hát akkor használjuk is. Beállítottam nektek az applikációt, felinstaláltam a betegkönyvolvasót, a forgalmi engedélyolvasót, és az igazolvány olvasót, ami nagyon hasznos abban, hogyha hirtelen kell egy A4-es formátum valahova valami fontos ügyet intézni, és kérnek tőletek igazolvány fénymásolatot A4-be, akkor ha van nyomtatótok, ezen keresztül egy kattintással már megvan az egész. Nagyon hasznos. Egyébként intéz a banknak is van ilyen digitális applikáció, letöltitek, felinstaláljuk, lehet lekérni a forgalmat, az állást, utalni lehet. Tehát nagyon-nagyon hasznos kis dolog ez, és 90%-ban a laptopjaimnak ez van. Viszont az igazolványolvasó, a Cselik, úgy hívják, hogy Cselik, nagyon komplikált, tehát 4-5 kis programot regisztrált, több kis programból terődik össze, hogy működjön. Felkerül egy ilyen token manager, amit én sem értek, hogy miért kerül oda. Fogalmas, valaki biztos tudja, én nem. A lényeg az, hogy akárhányszor újraindítsuk, bekapcsoljuk a laptopot, tehát ez jön elő. És akkor mindenki úgy kapcsolja ki, hogy rámegy az X-re, és eltűnik. És ennyi. De akit ez zavar, voltak itt igen, kérdezte, vagy szerintem ők csak megijedtek, hogy mi ez. Azt hitték, hogy a laptop hibája, vagy a Windows hiba. Nem, ezt a program idézi elő, és mutatom, hogy kell kikapcsolni, jó? Megyünk, ide megyünk a kis nagyítót. Egyébként minden laptopomat, ahogy most lássátok a hátteret, az asztal, tehát így néz ki minden laptop. Jó, hiányzik egy pár ikon, képnéző, videónéző, Photoshop hiányzik, most ez egy kicsit alap laptop, de akkor is így néz ki minden eladott laptopon. Tehát mondom, ide megyünk, ráklikkelünk, beírjuk, hogy msconfig, msconfig. Ennyi. És nyomunk egy Entert. Nyomtunk egy Entert, előjött egy ilyen ablak. Bocsánat. Tehát egy ilyen ablak. És itt nekünk az a dolgunk, hogy rámegyünk az automatikus indításra. Feladatkezelő megnyitása. És feljön egy ilyen ablak. És ez okozza nekünk a problémát. Ez. Nem más, mint csak ez. És ilyenkor azt fogjuk csinálni, hogy ráklikkelünk, hogy bekéküljön, és letiltás. Ennyi. Egyébként ez a kis táblázat mutatja azokat a programokat, amik, hogyha újraindítjuk a laptopot, ezek indulnak, ezek aktiválják magukat a háttérben. Én mindig mindet itt ki szoktam kapcsolni. Talán az Intel grafikusnak nem lenne muszáj, de én azt is kapcsolom. Egyébként, ha már itt tartunk, javaslom, hogy
Tehát ezt kikapcsoljuk. Javaslom még, hogy a rendszer indítás fűre is rábírjunk menni, és akkor én mindig itt bekapcsolom a speciális beállításoknál, hogy amikor újraindul a laptop, mindig a maximális processzorra induljon, mert alapú csak egy. Tehát alapú, amikor felinstalálom a Windows-t, ez így néz ki. Én mindig bekapcsolom, ráteszem maximálisra, ha 4 mag van, akkor 4, ha 8, 8, ha 2, 2, de mindig maximálisra, és leokézom. És alkalmaz. Oké. Később. Nos, remélem, hogy tudtam segíteni. Ezáltal még gyorsabbá tenni a laptopot, amikor bekapcsoljuk, akkor még gyorsabban feljöjjön a rendszer, az operációs rendszer. És a másik meg, hogy ez a bosszantú Token Manager fül eltűnjön. És egyébként, hogyha jönnek még fülek, mert vannak még applikációk, amik még plusz hoznak, azt is ugyanígy ezen a módon kell kikapcsolni. Köszönöm, hogy meghallgattatok, megnéztétek a videót, remélem, hogy segítettem. Ha van valami kérdésetek, továbbra is írjatok nekem, Rákóczi Zsolt voltam, Kishegyessel. Üdvözlet mindenkinek. Sziasztok!